Kiviszonzik. A3 gece. Vodon már vagyunk Hey amúgy. CG, CG, úgy, Viszonszó. indulhatunk. Ugye? Állítsd át, Olika, nem tudom, állítsd át izére, rólosra. Az van, eleve az van téve. Már tudom, hogy ti mit akartok. Jaj, akkor nagyon jó. De valaki nagyon De visszhangzott. Igen, hallom. Nem én, akkor jó. Ezt lehet, de Mik vannak benne, milyen rólok? szerintem az összes. De Sorsolásos vegyek játékmód. ki. Igen, de vedd ki, légy szíves a bulit, meg a hollót, a pelikánt, Várjál, És a holló mit csinál? pelikán. a Igen. párbarajozódó, igen, pelikánt, meg a bulit. Meg mit csinál, Gergő? Amúgy szerintem a galambot is ki lehet. Ja, igen, a galambot is vedd ki, bocsánat. A galamb az mit csinál? Üdvözlök mindenkit. Megfertőz embereket, csak túl kevesen vagyunk, szóval egy kör alatt megfertőznek. Jó, mehetünk. Ja, Mehetünk. alig Figyelj, megy Amúgy. nagyból sorsolás. Én leszek az első. Pusztítót is ki kellett volna venni abból. Jó, 6. lettem. A pusztító az maradhat. Azt meg De Reni írta, hogy Szóval. pusztítót is kivettük volna. halljátok? Hogyha Akkor mindegy. Na mindegy, majd kevésbé kiveszünk. nekem, mivel én eleve Négyen vagyunk. itt vagyok Hárman. Igen. hát itthon vagyok nagyanyámmal meg tesómmal, mert anyámék elmentek moziba. Igen. Úgyhogy ha random le kell lépnem, azért elnézést. 100 liba egy sorba. Mennek a nagy tóra. Aktiváld a teleportot. Aktiváljuk a teleportot. Nem biztos, hogy a többiek hallották, álljatok meg. Jaj, tudom, hogy el kell menned Itthon a vagyok nagyanyámmal meg öcsémmel, szóval, hogyha Tudjuk. Előmegyek. passzopó, azt itt hagy. Jaj, de persze, Mondom, ha netán le de kell mondom, lépnem, azért hallottam. elnézést. Jó. De nem hallottad, mert nem mondtam, jó? Előmegyek úrnál. Jaj, de persze, Bazd meg. Én aktív leszek, hagytam aktiváltad. Olyan aktív lesz, mint én. Melyik a quest? Hagytam aktiválni ezt a szak. Előmegyek úrnál. Jaj, de peckesen. 100 liba egy sorba. Esküszöm, néha ezeken a feladatok olyanban gondolkozok, mint egy matek feladaton. Mint egy matek dolgozaton. Igen? Mit kell itt csinálni? Elindultam. És nekem itt mi a dolgom? Én meg a piros gombot. De valamiért nem érzékelt egyből. Ja, hogy ez itt több szintes ez a... Aha. Ezért jó, hogy én vagyok a gyilkos. Ja nem. Jaj, de jó. Menj át a kék cuccot. Rendezd el azokat. De most remélem az is vissza kell menni. Meghalt egy híres. Meghaltam. Meghalt a streamer. Ide kell rakni. Ezt ide. Ezt ide. Úgy valami nagyon jól megy. Fent. Ide. Kék cucca megy. Aha. Aha, igen. Itt menjek át itt ide. És kék cucca. Mindjárt körbenézek ide fent, várj. Ezzel menjek át. Ez biztos kidob a világból. Mit tud? Ó, CG. Szia, Fantom! Szia, CG. Itt egy nagyból... Nekem milyen emberek nem beszélnek már, mint a rohács. Az ilyen emberekre nem vagyok kíváncsi. Jajjaj. Jó, Tudom, mindig én vagyok a gyanús, de te vagy egy gyilkos. nem vagyok gyilkos. Várj, itt valamit meg tudtam vizsgálni.
Ja, magyar, it's like Among Us. Aha, magyar vagyok. Nyomozd le. Én lenyomozok mindenkit. Igazad van, megyek el. Barni. Köszönöm szépen a követéseket, kacera. Amúgy ez nem az Among Us. Egy fun fact. De amúgy hasonló. De kettő nagyon brilliáns játék. Ez olyan, mint az Among Us, nem? Van olyan része is, ami egy per egy Among Us, de amúgy ez a húzgózdák. Nyomozd le, hát őt keresem. De nem tudjuk, hogy hol van egy cseppjányka. Mivel csak neki egy cseppjány, gyere ide. Milyen szó egy cseppjány. Szerintem ezek mindegyikük átment egy másik. Ami fixen oda megyek és megölt. Tehát hogy ez nagyon jó dolog lehet. Oda megyek és leszúr. Szerintem nem itt van. Túlságosan üres minden az, hogy itt lehessen. Nyúnyóval nem találkoztam. Nyúnyó viszont vele még tényleg nem találkoztam. Lehet még a másik partra. Nem csak. Ja, lehet. De nem is baj. Legalább könnyebben elveszünk. Ezt mi nem tudom itt megnyomni. Hát nem tudsz, ja? Pedig gondoltam, most én leszek az okos, mert megtanultam. Na, szia CJ. Szia. Most azt jelentette, hogy ő gonosz? Ez itt most így. Oké, akkor ez itt most így egyértelmű. Húzd össze. Szia. Szia. Nem tudom összehúzni, azt sem tudom, hol kell emberet, akkor ez a pálya, mint én. Ella, gyere ide! Gyere, a CG, nem. de a CG az, mert nyomozó vagyok. Nem, CJ, azt tudom, hogy mi. Ő az! Fogyatékos. Ez megnézzük az ellátás. Szia. Hol a nyúnyó? Nem tudom, de a Ki? CG az. Ja. Én Nem, a egyszer CG, sem azt láttam tudom, még hogy azt a nyúnyót. rólják. A CG az. Azt te Miért vagy az? én? Mert nyomozó vagyok, és láttam róladat, hogy egy ördögfej vagy. Ó, de. Igen, nyomozó De én vagyok. nem látom a saját rólomat, he. Ezt te vagy. Bocs, bazd meg. Ella, most az egyszer higgy nekem. Neki. Megvan. Ella, most az egyszer higgy nekem. A CG az. Esküszöm neked, ha nem, akkor holnap vagy hétfőn viszek neked egy kilós ültkukrét. Most az egyszer higgy nekem. De te a amúgy nyúnyó, nagyon kutya gyerek vagy. ha nyúnyó meghalt, én Gergővel voltam. De tudom, de Hát én meg nyomozó én- vagyok. Én egész játék során nem is láttam azt a nyúnyót vagy kit. Hagyjál már, biztos azért halt meg, mert nem láttad. De olyan, de akkor az Áront Esküszöm. láttad, és megölted? Nem, én Áronnal Áron is se láttam. voltam, és Én egész játék során egyedül Ellával találkoztam meg veled így a végén. jó, szavazzuk ki akkor Gergőt. Jó, oké. Légy el, tényleg Jó őt, van. de tényleg, most halljak meg, hogyha ez így van. Kec. Bazd meg, nem tudom, hogy kinek higgyek. De nekem ugye mondom neked, Úgy nyomozó, érzem, nyomozó vagyok. úgy érzem, többet nem játszok. Jó, én passzolok. Hát ez a minimum. De hogyha Oliver nem... Te vagy az, bazd meg. De keci, jó faszok. Te Jó volt a gyilkos. voltál? Keci. Nem én voltam. Nyomozó voltam, mondom neked. Mondtam. Gergő, te fasz! De a kurva életben, hogyha tudom, Én hogy meg már csak megbíztam hárman vagyunk, benned. akkor lecsapom Olivért, mert őt lett volna kedvem. Én meg mondtam, hogy keressen meg téged, mert hogyha meghal Gergő, akkor te vagy az. De Én mondtam, azt hogy mondtam, nyomozó róla vagyok. beszélek, Az hogy gyors halt volt. meg. Szop ki a nyomozódnak. Mondtam, hogy Ó, nyomozó Szabad verjem vagyok. a számba. Oké, a női megérzés látod, hittem neked.
Nem, mondtam, hogy higgyél nekem. De miért hiszel neki? Mert nyomozó Mert vagyok. tudom, hogy milyen, mikor hazudik. Most De... túl őszinte. Túl őszinte Persze, most volt. kapott volna egy kilós sült krumplit, ha én vagyok az. Annyi meg nincs. Na, az is jó lett volna. A szamatmán. Nem De azt vettétek ki tudom, a hogy pusztítót! Nem vettek ki a pusztítót! Mi a faszom az a pusztító? Szia, amúgy? mi az mi? Bombát tudsz rárakni a másikra, és Rátok rakni felrobban. emberekre bomberre. Fogyatékos Azt voltam, nem kurva. tudtam kirakni. Perced van. Azt a kurva eget, geci. Az amúgy nagy lehet. Hát ez az. Most én mi lettem? Ez az. Meg se dicsértétek, hogy milyen jó skinem lett. Ó, szerintem ez a leghaszontalan, ez egyik leghaszontalan. Most ezért mit tudok kezdeni? Hát, majd most is így lettem. Miért? Szia CJ. Ja, hogy le kell vinni. Te Ja. mi lettél? Neked mi a rólad? Segítek. Valami keselyű vagyok, vagy mi a halál? Ölni tudsz, vagy megenni tudsz? Elvileg enni. Akkor az az, hogyha 3 holttestet megeszel, akkor nyertél. Így röviden ennyi. Én ezt megtanultam. Renni segített. Azt a kurva. Szóval ja, így ennyi. Csak az a baj, most az ilyenkor szarul jön. De lehet, hogy kevesebbet kell most megélned, meg kevesebben megy. Na Meg elleni várjál, fogja tehát neked a nyerek, holttesteket. hogyha eszek. Holttestet, ha? Hello. Azt... Ja, de amúgy elvileg Várjál. kiírta, hogy Na, mennyi most már vagyok. holttestet. Hát biztos. Elvileg ki kellett volna, hogy írjon, de mindegy. Szia! Mondtam, Léci, majd váltsuk már át ezt a pályát, mert ez nagyon rossz. Igen, ez nagyon nagy. Amúgy ez Piac tényleg után. hiperszar. Annyiszor eltévedtem már. Ti is be tudtok ebbe ugrani? Én is. Én ebbe be tudok Én ugrani, is. mert mérnök vagyok. Nyúnyó. Ez? Ugorj már bele. Mi a fasz? Mérnök vagyok. Mi a Gyere geci? ki! Hol a gomb? Várja, mert még 5 szek még újra töltődik. Hol a gomb? Bazd meg! Ugrottál. Ez itt vagyok. Tudom, hogy Ezt mérnök tudja, vagyok. hogy... Mi? Mérnök vagyok. Ennyit tudok csinálni, hogy beleugrálkozok ilyen szarokba. Ne! Ez Erre van mi? 20 szarom. Na jó. Hol az a... Most ezek valamelyik. Haló. Jó! Te Te vagy a vagyok. pusztító, mi? Átadtam Nem rohásnak. én vagyok. Megkaptam a bombát, és átadtam Beszélnünk Áronnak. kell. Tehát, hogy... Eleve, Fantom az ugrál a ventbe, De csak azért, mert mérnök pedig vagyok. eltűnt mindig. Hogy halt meg Én Áron? eltűntem. Úgy, hogy megkaptam a bombát, és vele találkoztam legelőször, és odaadtam neki. Én futottam előre, Ger- hogy né kaptam meg. De eddig hirtelen nem volt ö, rajtam. Az a... Gergő, a izének, a mérnöknek az a rolja, hogy bele tud ugrani a szellőző, ő tud ilyen. Ja, ennyit tudok. Márha mérnök. Ah, Mérnök Márha vagyok. Aha. mérnök. értem én. A chat azt mondja, hogy Ella az. Jó, nem hallgatunk Miért a nem chatre. is én? Nem tudom. Ne, Hmm. Ellát ne bántsuk már. Nagyon sokat voltam Gergővel, bármikor rárakhat. Amit mi 3 együtt voltunk, de Nyunyú odajött, és hirtelen nálunk lett a bomba. Ne teráld már rám. Nem akarom ráterálni, de ez így elég érdekes dolog. De nyúnyó lehet viszont mi az Dodó? Jó, én Nyúnyóra szavaztam. De Én Dodót az ki... katona vagyok. Hát akkor... Jó, tudod Akkor az mi? ellát. Nyúnyó, hogyha... Akkor engem. Ez aztán a... Akkor engem. Jó, a hozzátok Nyúnyót tudom. már. Ott volt a Nyunyó, ha. Katona voltam. Nem baj, legyél Bazd katona meg. utána, mert Akkor Gergő, mi a fasz? Az. Fantom az. Nem gondolnak? Nem is kell dobni, de hát én csak egy mérnök vagyok. Azt hittem, hogy a Nyunyó az. Nekem érdekesen viselkedik. De úgy Gyere velem. Egy pillanat, menjek veletek? pillanat csak. Ha jöhettek a ketten. Most melyikőtök az? Hát Mi? mind a kettőtök. Nem, Ella az a faszomat. Nem, amúgy tudja, hogy Fantom.
Mondom, hogy miért nem tudjuk, hát hogy Mondom, tud? geci az. De a pusztító nem tud ventbe ugrálni. Aha, nálam van a bombas kacok. Oh, hagyjál! Az ellát kéne elkapni Hagyja, amúgy. hagyj! Hagyj! Chat, állítsd meg, dögölj meg! Legalább nem én haltam meg, figyelj, nekem ez segített. A Az kurva jól élet sikerült bassza szerintem. meg. És látod, a chatnek igaza volt amúgy. A chatnek igaza volt, máskor Akkor hallgass miért rá. engem dobtál ki? Vedd ki ezt a pusztítót. Nem, szegény nyomó. Geci, én nem hiszem el. De amúgy végén már sejtettem, Kurva hogy élet. az. De amúgy mindig el a gyilkos, kivéve amikor nem, de amúgy általában mindig a gyilkos. Sejtettétek, És mindig- azért engem és- szabadtok ki. Amúgy eddig mindig Áron esett ki az elsőnek. Igen, vagy kiestem, vagy megdöglöttem. Ennyit erről. Jaj, legjelenték. De amúgy Oliver, rohagy le! Taszkot csináltam. Tudom, Ott akkor rakod rám. tudom, direkt. Legjelentéktelenebb Áron. Hogy én voltam. Jó, most figyeljetek meg. Halló! Maradj már csend, Áron. Első. Amúgy a Ren írja, hogy Akkor nem harmadik. veszek neki, szóval mától Renére fogok hallgatni, mert ő tudja. Faszopó fantom, geci. De most megint Bombáld én. meg rám, bassza. Ugye, engem annyi hívtak, hogy Mindig nem a én streamer a haltam meg. hibás, kivéve ha nem. Mindig a streamer hibás, és ellen mindig egy gyilkos. Ez egy aranyszabály GGT. Prédikátor az mit tud hallani? Az beszél. Prédikál. Bőrpatakim. Gyilkosunk van, az jó. Mi ez a Milyen prédikátor? gyilkosom? Pattuk a bit. Na, szóval. Serifet vagyunk, és megyünk megölni az ellen. Hát, Nekem most csak egy... Nem állítottuk át a pályát. Amúgy egyszerre én csak egy helyre tudok figyelni, én arra szóval több lehet, Haló? hogy én figyelek, menj innen. Függetlenül utáljuk a rohácsot. Ne, itt szólt. Köszönget. Azt is tudja, hogy látja, hogy kire szavaz meg. Ja. Aha. Szóval olyan, mint mikor a duplázóba bekapsz egy korgit, és akkor megduplázza a pontokat. Hozzá. Nekem hülye, hogy az el. Ez fontos, hogy mindig az ellen kidok. Szia. Szerintetek az ellen az? Amúgy. Chat. Van rá is egy ősz? Mennyi? Amúgy valószínűleg csak ő választotta volna ki a prédikátort, mert ő tudja, hogy mi az nem. Szerintem Nyú. De lehet rohács az. Chat. Nem lehet, hogy a rohács az? Halló? Neked mi Aha, arról? Én vagyok az. Önbíráskodó, az állítólag az. Nem bíráskodó? Szóval te nagy majd. Az meg rosszat lett. Tudtam, Mondtam, geci. hogy az ellát kellett Mi volna. a? Tudtam, geci. Tudtam. Halló? Tudtam. Mi történt? De Mi még történik? direkt Nem tudom, megvárt de engem. vásd át ezt a pályát, mert nem értem, hogy működik, ez nagyon nagy. És kacok, én mentem volna Az az meg ellát ellené. megölni, aztán Ára mondta, hogy önbíráskodó, és azt hittem, és én meg felcseréltem a prédikátorral. Hallod el? Te most Gratulálok, komolyan- ügyes vagy. Várjál, Ella, valami- te most komolyan megvártál azért, hogy megölhess engem? Ezt csinálja. Hol tudok Tehát, hogy pályát Lemaradok változtatni? a segmosóba, mosom a lyukamat, erre kapom az ívest. Nem, én mit meg azt csináltok? rákodtam, és vele kitakárta a nyakam. Hol Tehát, kell hogy össze-vissza fostam magamat, mikor Várj, láttam, ezt a hogy pályát. elerősödik a pill. Tudom, azt próbálom csak. Le kell Várjál, nörfölni az ellát, mert túl erős. Gyertes kacok. Takja. Shit, man.
Miért a másik kettőnek van annyi esze, hogy átjön ide? Ki van ott? CJ meg Ella? Hát ki? CJ meg Áron, Áronnak fix nincs. Neki mindjárt el kell küldeni a kódot, mert elfelejtettem megnyomni. Így rosszra nyomom. La la la. La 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 la. La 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 la. Te Áron, az hol van? Mondom, hogy nem tudott átjönni. Tehát csak belőle nézzük ki, hogy ennyire okos. Most mindjárt kilépett, Mi és jó, megnézi, Áron? hogy mi a kód. Áron tudtuk, hogy Más. balfasz. Ez egy fix, biztos vagyok benne, hogy nem tudja, hogy kell. La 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 la. Most azt sem tudja, hogy mi La van. la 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 la. Gergő, Azért. figyelj! Tessék. Tudok neked valamit. Oh. Senki nem dicsérte meg a Telefostál skinemet telibe, amúgy, azt skacok. Hát Nagyon mert jó szavaz. színe. Megnézem. Oh my god, nagyon jó. Köszönöm. Felhívjuk Áront, hogy mi újság? Aha. Fel kéne. De eltévedtem úgy, vagy mi? Szerintem ő nem tudja, hogy kell. Figyelj, most hívjuk el, ki is Hát, hangosít. ő egy legenda ember. Fogykos gyerek. Ne a Itt fogykos. vagy Áron? Te merre vagy? Csak mi az? Tudom mondani, mennem kell. Bocsánat, majd 10 éves vagyok. Oké? Hát bazd meg. Jószor is. Látod, ilyenek azok az emberek, akik a fókuszba járnak. Megköszi el. Ilyen egy átlag ember a fókuszból. Ez, ez Köszönöm a csúnya volt. szívlelést. De azt most kit hívjunk? Tehát, hogy Egy lehetőséget még fel tudok ajánlani, hogy legyen az. tehát, hogy egy ember nincsen. Egy ember kéne is. Ginyó, te nem tudsz valakit? Nyújó? Nem. Barátnődet? Ő van a kórházban. Megkérdezem Ó. Áron? Mi történt vele? Wow, 5. tagsági színben beszél. Hívjam Elég Áron? valószínű, hogy eltörte a bokáját. De nem Lilla. Jó, kellemes érzés lehet. Mindjárt jövök, szólok Áronnak. Jó. Nekem is el volt már törve, úgyhogy jó épülés neki. Hát csak itt most az a problémánk, hogy 13-án megyünk ki Görögbe. Ó, És így nem tudom, hogy most így mi lesz. képzeld el, Ginyóval játszottunk egy körülbelül 6 éves kisgyerekkel. Tehát, És hogy jó volt. beszélni alig tudod. Nagyon, nagyon jó volt. Volt egy 13 éves tapló, ő még azt mondom, oké. Ő amúgy normális volt, csak eltűnt a Amúgy, ja. Biztos elvitt. Gyere, látom magam. Elvirányítom. De az 5 éves kisgyerek, az azért az jól oda baszott. Én csak veletek szoktam játszani. Áron, beszéljem? Amúgy. Mert amúgy jön, fog tudni jönni. Aha, beszéljen már szerencsétlen. Itt a kicsi, gyere. Nekem ő a legjobb barátom, tudod. Szedjétek barátaim? Halljátok? Köszönsz Ne, neki? kb. Köszönsz? Szia, Áron! Oda, beszélj, sziasztok. Ja. Barátaim. Szia, Barátaim, Flóra! nem ismered őket. Köszöntek neked. Meg ki. Ja. Osztálytársaim, nem ismered őket. Nem. Nem. Nem szeretnék beszélni hozzá. Szia, Flóra! Megkapod a magadét. Köszöntek, visszaköszönsz? Nem. Jó, van. Ó. Milyen Most már lehangoló. Ez ennyi volt. Flóra kioffolt engem. Ez biztos. Kioffoltad őket? Ki? Igen. Nem szeretnék. Ennyit érek, Flóra. Nem szeretnéd őket? Megértem, tényleg elég biztos. Érzed őket? Halljátok, skacok? Na, Körülbelül egy 5 perc is jövök, mert Bátyám meg a hülye haverjai mindjárt jönnek. Tesómat hazadobják, azok meg mennek, azt ja, ki kéne nyitnom neki az ajtót. Gyere, Flóra, menj el te is, jó? Úgyhogy mindjárt jövök. oké. Kis cukiság idők vannak most? Itten. Cukiság faktor Miért nem tud beindult. berepülni az ajtón? Mit nem tudsz?
Miért nem tud berepülni az ajtón? Látod, ez egy iszonyat kérdés. Na visszajöttem. Gergő mindjárt jön, csak testvérének kinyitja az ajtót, mert jönnek haza a haverjaival. Aha. Na nézd, itt ez a kód. Neki legalább vannak barátai. Lonely, I'm Mr. Lonely, I have nobody. Ott van a kód. Az OBS vagy? Jó van, Inyo, neked amúgy meg van barátnő. Ja, éppen most az a kórházban. Kicsoda? Neked? Hát, Ja, várj, Rev közben írt, hogy Phantom, szia, mi a kód, várjál, hívom a unokahúgam, ő 6 éves. Nem muszáj, azok már nem lehet jönni, az a baj. Mint hogy így nem azzal van a baj, hogy nem lehet jönni, hanem hogy nem lehet jönni. Ez olyan Sherlock vagyok amúgy. Ha már kicsit. I'm Mr. Lonely, I have somebody. I have nobody. Csak lett új bérletesem amúgy, képzeld el, mert tudom, hogy így lehet Ez rakni egy az. diák szemét, és ilyen kínai felirat volt rajta. Voltak Family Guy-s matricáim, és így ráraktam. A kínai De kutik jó. elátszódjanak. Szét van ragaszom az egész. Holnap hétfőn bevigyem. Aha. Muszáj leszek. Nem baj, Borsod Citybe behozták, hogy már vármegyei bérlettel lehet közlekedni. Nem kell venni fent MTK-sot. Inyo, te Borsodban laksz? nem. Nyáron meglátogassunk? De Heves megye, nem? Ja. Igen. Az Nyíregy vagy Debrecen? Egyik se. Hoppá, Eger? Nem. Budapest. Ez hol Heves megy ember? Nem tudom a megyéket, hagyjál már. Van egy Jó mém van is. már. Hát Eger! Nem, van egy mém, hogy mi folyik itt. Gyöngyös. Gyöngyösön? Na akkor, és Igen. kacok, meglátogassuk, hogy találkozunk majd egyszer Egerbe? Hallod, Oliver, hát te tudod, hogy mennyire értek a földrajzhoz, hogy rámondom, hogy Norvégia Igen, a igen. fővárosa a Budapest, meg Magyarországi Bukarest. Hát, Hú. meg olyanokat mondasz ember hogy Burg, vagy ilyeneket mondasz ember. Berg, nem Románia Ben, fővárosa, Berg. Hát amúgyilag jöhettek hajvágásra. Fodrásznak tanulsz? Igen, Akkor mi meg lecsapoljuk a véredet, mit szólsz? ez az. Szóval úgy van, akkor találkozhatom majd a nyúnyóval. Egerbe. Eger City is megiszunk egy szódavizet. Ha most valaki bedob egy univerzumot, akkor megiszunk egy szódát. Egerbe. Azt hittem, hogy akkor lejöttek. Ha valaki bedob egy univerzumot, lemegyünk Nyúnyóhoz. Most Úgy is indulunk. lemegyünk, nem? Ja, hát persze. Meglátogassuk egyszer Gyalog. nyugodtan, de most viccen kívül. Aha, gyalog. Most elindulunk, odaérünk. jövőre. Melyik részéről akartok jönni? Tesó Miskolc. Mármint Miskolc? Hát az egy... Ha vonattal jöttök, akkor egy 5 órás út. Nagy. Oh, Ja, mert késő nem belőle 4 megyünk. és felett. Igen. Nem megyünk. De nem annyi az út, hanem kb. Fél óra. Max 1 óra. Heves az majd itt van Akkor Nyúnyó, te mellettünk. lejössz Egerbe, mi meg felmegyünk Egerbe. Jó. Jó, Az megköszönöm. úgy talán korrekt. Igen, nekem csak 40 perc út. Nekünk egy csöppet több, de az nem baj. Nem el vagy? Neked is megbeszéltük, hogy El. hogy megyünk Egerbe? Oliver megint azt mondjuk majd, hogy nem lát ki az ablakon, tudod? Jó, nem látok ki az ablakon, de ott egy 6 méteres rész a függöny és az ablak. Vagy a kirakat.
Figyelj, Lili, ezt most elmesélem, ez nagyon vicces volt. Elmentünk osztálykirándulásra Budapestre. A kabinos vonatban ültünk, és be lehetett húzni a kabinnál a ilyen függönyt, hogy ne lássanak be. De a függöny két széle nem érte, nem takarta el a kabinnak az ablakát, és minden fullba lehetett amúgy látni. Ó. És így odaáll, hogy figyelj, nem látok ki, de belátnak. És ez így megvan videóban. Hozom a formámat, Meg érted? lefeküdt a izékre, az ülésekre, és így háromféle ember létezik. Van egy, aki csak ül, mert volt még mellettünk egy osztálytársunk, ő csak normálisan ült, én voltam, aki mászkált a székeken, ő meg feküdt, és nézte a Mónika show-t. Hát na. Inkább nem kérdezek semmit. Most érted, a streamer az streamer. És mivel fog menni? Busszal, vagy van? Válaszoló. Amúgyilag lehet, hogy addigra már meg lesz a jogsim. Ezt akartam lejössz mondani, le Miskolcra? is jöhetsz hozzánk autóval. Ha Mennyire nyilván ébredve? leutazok, nem? Jó, most ez a néhány perc. Hát azért. A telefonomat add már vissza, már itt vagy. Áron nem jön akkor? Itt van. Itt van, csak nem tud beszélni. Ki is megy a szobámból, ha már itt van. De miért nem tud beszélni? Az nem tud beszélni, mert elég mutatta Levágták magát az el. okos. Áron, menj már ki a szobámból. Híradóban benne leszel, hogy beszélsz öcséddel stream közben. Ez még semmi. Felhívta, suliba felhívta a tesóját, és én szóltam bele, meg a Bence, és azt mondja, kik vagytok, hagyjatok békén. Tényleg így Ó. van. És akkor én mondtam neki, hogy én megyek, és akkor szia! Utána, miután elköszönt, akkor Bence rákelbott, hogy nekem nem kell köszönni, a szegény lerakta. És mellettünk meg ott ült a tanár. Áron, most lefinglak. Lefinglak. Ennek a helynek mi a neve? Most titeket is. Nyújjú, ezt most visszakapod, mert mindig lefingasz engem. Nyújjú, félszólak, majd vigyek egerbe, hogy aláírjam a pólódat? Igen, léci. Mindenki dedikálja. Tényleg? Dedikál, de hát, Dedikál. Feri. Ő is, csak nézzél, mennyi rokonja van neki. Szép urak. Nem, majd ezzel dicsekedhetek, hogy egy az benne vagyok a live-odban, meg a vododban. Youtube-on, meg Youtube-on is fenn Igen. vagy. Alaptag. Ja, Alapvíz. vodba, és akkor utána kirakom ki a vajzét, pólót, így bekereteztetem. Ez így van. Még Ez pár az év agy- múlva lehet, hogy sokat fog érni. Igen. A NAV meg majd És aztán kirabol majd téged eladom is. milliókért. Hamarabb fog téged elvinni a NAV. De akkor majd visszük magunkkal a Hamarabb Bencét is, veszik el a nem? jogsidat. Aha, Bencét is visszük magunkkal? persze, hát Várjál, akkor írok neki, hogy hú, tömegestől megyünk. Ja, persze. Körrit vigyük? Kit? Aha, igen. Körrit is visszük? Beírok a szépes négyekbe, hogy mindenki. Ő nincs itt most, Áron, mert az apukájánál van. Ja. Ki jön még? Elvileg még a Gergőnek, a Gergő mindjárt jön. Csak jönnek haza a haverjai el. Ja. Nem, eddig beszélgessünk. Kinek milyen napja volt, meséljetek. Áron? Ez így mind? De Jó. sziasztok. Haha. Arra nagyon bőséges napod volt. Jó, megbeszéltük. Mondtam neked? Először meséltek ti. Nem Igen, csináltam, jó, egész nap, mesélt. nem csináltam egész nap semmit. Csak egy Volt búrján. 7 darab órám. 7 darab Hét. órából 5 darab helyettesítés, 2 darab tesi, úgyhogy fel voltam. Mondták, hogy futni kell, te meg versenyautózták. 20 perc múlva jövök, ha lehet. Nem, én röplabdázni szoktam tesin.
Ja, bocsánat, milyen magas vagy? Ö, 169. Jó, akkor ez azt jelenti, hogy eger, dobótér, röplabda meccs. Jó. Már Hallod, kb. 20 Olika, te perc milyen múlva. magas vagy? Én 1,75. Áron 9 tagadni. Áron milyen magas? Áron, hát ő is bőven 1,65 felett. Én is. De hogy is? Én is. Aha, a Búrián, ő 1,80 vagyok. kosárlabdázik és 1,85. Én 1,90 vagyok. Ilyenkor mizu. Aha, annyi örülünk, hogy az 1,60-at eléred. Ilyen 6 centis Hát talppal. pont annyi vagyok 1,60, de Na, az cipővel. technikailag 1,9 tekinthető. Bocsánat. Most Akkor én ide? már 2 Kaptam egy Facebook értesítést, hogy XY megváltoztatta a Facebook csoport nevét, amiben semmi sincs megírt. Ezt meg te is megkaptad? Nem. Megfogod. 14 éves fok és De jó. 45-ös a lábam. Ja, bocsánat. Mondjad, Áron. De még benne van mit is. Hát miért egy kérdőjel van benne? Hát, mert kérdőjelek vannak a fejembe is. Ja, Akkor nekem fejbe ki patkók tudja, mi akkor a van. lábamon. Sose lehet tudni. Teljesítmények, nézzük, mit Lex. sikerül beszerezni. Aha. Sok mindent. Cseten közben úgy van valaki, mert amúgy stabil egy embert érti, a pop az. Ennek a helynek, mi van vele? Akar jönni Gergő? Mi van vele? Lehet segít a haverjainak. És Gergő megkérdezte, hogy játszunk-e még, úgyhogy nem választhatom neki, csak elküldtem a kódot. De nem tud rá joinolni? Szerinted van annyi esze? Nem hinném, szerintem annyi esze nincs. Ilyet feltételezek, hogy tudni fogja, hogy ezt hogy kell. Nézd már ránk. Egészségügyben vagyunk. Szerinted van ennyi eszünk? Amúgy ő tényleg, Gergő 1,95 talán? Nagyon magas. Amúgy, hogy vagy? Hi. Köszönöm szépen, nagyon jól vagy. Na, végül tud menni. Gergő, milyen magas vagy? Ki kérdi? Ellen. Én. Mm, 192. Majdnem. Attól függ, ki kérdezi, mert ha más kérdezi, akkor 2 méter. CJ, jön velünk a Így kertbe? van. Jössz velünk Mi? Egerbe? Jössz velünk a kertbe? Most valami vicc akar lenni? Nem. Nem. Terve van, hogy megyünk a nyújjunk az egerbe. Mert ő is lejön. Meglátogatjuk Nyúnyót. Itt van, nem messze. Engem? Aha. Közönség Indulunk talán. amúgy? Lehetünk el. Közben sorsoljuk. Csak kíváncsi Így voltam van. CJ válaszán. Én a közönség. Ő meg a tali. Nem tudom. Nem tudom, Nyúnyó mit szólna ahhoz, ha én is mennék. Nagyon boldog lennék, ha megismerhetnélek titeket, és tudnám, hogy ki kicsoda. Oh. CJ csupaszon fog jönni. Ez az. Ő lesz legmagasabb. Ilyen kisgyerekekkel találkozok. A holló ne Holló, nincsen miért van kivéve. bent a... Azok előzőbe kivettem. Ezt fixen Áron választotta. Kidobjuk Áron? Áron hibás. Fix Áron ez. Nem tudja. Ez ellen szeretném. Hello, gyere ide. Ő ismerem ezt a pályát, ez szép nagy, hál' Istennek. Ajaj. Nem tudom, hogy hol van. Aha, ringatni. Mi ez? Tudod így? Csing-csang, csing-csang. Is csatlakozott. Ó, nekem kell mindent csinálni.
Na. Oké. Oké. Skacok, itt találtam egy hullát. Az. De várjál. A nyunyú az. Nem? Halló. Mert Bence 3-as kapott matekból. Szép. Valószínű, mert 3-an ott volt. Ha már megint ki fogtok szavazni, én késbe fogok megint. dőlni, és nem lesz Eger találkozó. Ez fenyegetés. Megkaptuk, ennyi volt. Én elmondom nektek, hogy 3-an álltatok ott a izénél. Mi az? Asztrális Szóval- vagy? Igen. Már elnézést, de én még a holttestet sem láttam. Lentről jöttünk mind a ketten, Gergő. Én is Akkor ott ezt voltam, mondom. skacok. De megölted. De miért öltem vele meg? Alulra jöttem, amikor a Skip holtest láttam. szerintem, skip. Hoppá. Azért egymásra Elpasszolt. szavazhatok mi. Nem, én passzoltam. Én rászóztam. Nyilván ki gondolta volna. Hát nyilván. Bombok. Én azon csodálkoztam volna, hogy valaki szeret. Ebbe a játékba. Állítsuk be a lemezt, mert venni kell a muzsikának. Nem, hogy állítsam be a zenét. A zene, az kell. Ajaj, elfogad. Tökéletes. Na, menjünk akkor. Túl kell jönni. Micsoda? Mi akkor túl? Black and White. Ez ilyen névás. Jajjaj. Tudtam, hogy a CG ez. Azt mondja Ella, én nem vagyok gyilkos. Az Ella is az? Ella az. A CG az. Egyet, ez Baszódjon meg ijesztő az volt. összes nyomorék a földön, aki kitalált ezt a kurva hollót, hogy a döglés álljon bele a gyomrába. Ez nagyon ijesztő. Ella, Ez azt nagyon mondod, ijesztő ez a én holló. nem vagyok gyilkos. Mondom, oké. És kitekerte a nyakam. Vedd ki ezt a hollót, ez nagyon ijesztő, hallod, rám jött a szívinfarktus. Nekem ez kell az a holló. Ki akkor neved? De ez nagyon ijesztő volt, bazd meg. Én is megijedtem tőle, geci. De ez az a hang, ahogy énekít, Nagyon az meg ez ijesztő. szívbaj, alig mertem mozdulni vele. Kicsik vagytok, látszik. Kicsik vagytok, látszik, el ne üsselek. Én fogok téged. Ah, Ne tedd, léci. Elvezetek. Elnézést. Nemrég múltam 16, én már felnőtt vagyok, jó? Áron legidősebb. Tényleg idősebb. Első leszek, Áron legidősebb. mondtam. Jó, én 6. vagyok, skacok, az baj. Ti is 5-ek vagytok? Aha. Aha. Akkor jó. Aha. Talán- Telekinetikus, ne! Játékos 2. A kanadai keresem meg. Ez jó, vicces lesz a fantak. De most nem kell a hülyét. Szia Áron, én vagyok egy gyilkos. Szia Áron. Meg lesz ölve. Fantom. Téged is megöllek. Fantom. Hagyj békén. Gyilkos vagy. Igen, Fantom. hagyj már békén. Visszajött. A kicsi. Szia, mondjad, mit szeretnél? Os, Belősz a Igen. lembe? Gyere. gyere. Neki nem beszél. De itt most nincs is senki. Most nem hallanak, jó? Mert Bírál, nincsenek szóval Ne nyomkodj semmit. Nézed? Kacsovadászok. Mindenki itt van? jó, gyere velem, Minyó. Keresőt, ne zárd be a keresőt, létszik.
Álló, nekem ez így nehezítve van. Skacok, ti itt vagytok még? Hallatok? Várj. Hallatok? Múltkor én is Miért? figyeltem meg. Hallatok? Miért? De most Igen. már nem tudok ölni, az a baj. Nem tudsz ölni? De most azért lecsaptad már. De folyamatosan. Megkövetett. Lett áron csapó. Ő ki? Kacsák. Cuki kacsák. Ő ki? Várjál. Be kell jelenteni. Bejelentettük. Ő ki? Mivel mikrofonom? Ő ki? Na, akkor ki a gyilkos? Kérdezd meg, hogy... Vagy mondjad, hogy... Nyunyú az. Szétek? Nyunyú az? Fantom. Fantom. Igen, tudom, hogy ez Ella az. Lehet egy kérdés? Na? Meghalt a híresség. Szerintem ez volt a válaszom. Nem, Kocka nem meghalt tudom. a Fogalmam híresség? sincs. Fogalmam sincs, nem láttam. Gergő Akkor fog. meghalt a híresség? Borzsomfőnk. Jól vagy? Fazom. Jó, akkor hogyha nem Fantom az, akkor CJ az. Hát ez egyértelmű. Geci. Ő ki? De amúgy a hulla az tudjátok hol van? Igen. Én De vágtam igazatok le. van, szavazzatok ki. Ő ki? De amúgy Ő beszél ki? nem tudom, hogy ő ki. Kire gondolsz? Nem Ő tudom. Ő De ki? lehet, hogy Én a Dodó passzra volt amúgy. nyomtam, tehát hogy Őt úgy hívják, hogy Basszus. Jancsi. Amúgy igen, Dodó voltam. Há. Dodó volt, mert ezzel nyertünk. Adsz egy Tényleg. pacsit? Adsz egy pacsit? Nem, de nyertünk. Ja, most ne. Tényleg Keci. Dodó volt? De bénák vagytok. Ari, ő ki? Osztálytársaim. Én nem. Igen. Hallatok? Hello! Mondj már nekik a szép bénák. Nem. Jól van, igazad. Gyere már. Se jó. Látod, ő szeret minket, nem úgy, ő mint te. kedves, nem úgy, mint te. Igen. Induljunk. De nem volt egyértelmű, hogy én vagyok a Dodó amúgy? Nem. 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 Jaj, ne szedd már le. Inkább adok matricát. Ugyanazt a számot kaptam meg megint. Adjatok valami jó. Kérsz? Kérsz matricát? Tessék, Ne énekeld, meg nagyon ijesztő. vidd át anyáiknak. Pelikán. Miért van Kedves bent a egészség. pelikán? Miért van bent a pelikán? A pelikán, bazd meg! Köszönöm Ó, A szépen. pelikán az mit csinál? Egészség. A pelikán az be tud kapni embereket, és ha nem vágják le a pelikánt, akkor mindenki megrohad a Köszönöm. picsába. Ezek színek, jó tudtad? dolog. Színes a mikrofonom, és emiatt szebb. Ő ki? Kinek egy beszélnek belőle? Ők az osztálytársak képzel. Igen. Hát mert most velük fogok játszani, mert ők ilyen kedvesek. Szoktunk néha képzeld el többen is lenni, csak most ennyien vagyunk. Gyere, játszunk mi is, gyere. Hello. Szia! Mi újság? Sem. Figyelj, én Áronnak a szobájából annyit hallottam, hogy rohadjál meg. De nem tudom melyik volt, Áron üzent. Kinek piros a tenyere? Túri nem fog velünk játszani. a kanadait. Megölte a kanadait. Nyunyóhoz. Akkor nyúnyó az. Nyúnyó az. Vagy nyúnyó vajon kanadai? Tehát ő volt Flóra, a kire szavazzunk? célpontom. Mutass már rá. Rá szavazzunk, ő szimpatikus? Akkor rá szavazzunk, akkor a nyúnyó lesz az. Csak már a kicsi azt mondta. Nyunyó. Nyunyó. Ő volt célpontom, mert sorozatgyilkos vagyok. Papa, A papa, dobi. kanadai. És egy kanadai. De még így se jó, hogyha kiszavazunk, mert még mindig bent van egy pelikán. Amúgyilag megölöm a pelikán. Ki a pelikán? Én híresség vagyok. Szívesen a Hello? macicát. Nyomozó vagyok. Tutés Fantom az. Fantom. Én nézi vagyok, én mérnök. Jó, akkor te vagy a pelikán. Akkor ne szavazzatok ki. Mondom neked, hogy mérnök vagyok, Fasz. és azok én nem tudok szavazni.
Mert pelikán vagy. Igen. Úgy érzem, beszoptam. Megfogyatékos nyomot még a... Fú. Öld meg a Megölöm. fantomot. Öld meg. Á, Nincs nálad Ja. semmi? Nem feltűnő? Gergő, maradj itt. Gergő, maradj itt. Ella, gyere, nézd, Gyere be. mondani akar neked valamit a kicsi. Mondja. Adjál! Fantom. Igen? Sem. Minden oké, jól vagy? Jól van. Meghaltunk. Osztály, mondom, hogy osztálytársaim. Így most már kiszavazhatjuk a nyúnyót, mert akkor gondolom kivágta nyúnyó a fantom hasából CJ-t, úgyhogy kiszavazhatjuk hívjuk a fel őt. nyúnyót. Szia, nyúnyó! Ő most nem játszik. Olyan kedvesek vagytok, hogy megöltem, Ő mert most tanul. kiszavaztok. Szia, Bence! Hát nem Köszönsz vagy már Bencének? Pelikán. Tehát Megevett annyi téged a pelikán. Ott van Bence. És a pelikánt, hogyha megölik, Köszönsz akkor neki? a hasában Nem? lévő emberek Sejtettem. kiszabadulnak. Már addig, hogyha abban a körben ölik meg, amiben bekapott téged, mert ha különböző körben ölnek meg, akkor te onnan már nem jössz ki, akkor meghaltál, gatya, Semmi káó, nem kész. történik, de De figyelj. mivel Wow. kivágott Bence, téged a semmi baj, nyúnyó amikor tudsz, belőle, akkor ezért jössz. Köszönöm szépen a kivettél belőle, rúzsát, és nyúnyó a Jézben. gyilkos, úgyhogy szavazok ki! Ott van Bence, köszönjük, mondja, szia Bence! A Szia Bence, köszönök! Mondja, miért nem tudok szavazni? Ja, jól van, majd én beszélek, igazad van. Ah. Köszöntek neked, Nyúnyó, Slay. Aha. szavaz nyúnyóra. Hm. Nyomozó Nem vagyok, bazd tudom. meg. Nyomozó vagyok! Aha. Jól van, De ha Ella. engem szavaztok ki, én megerőszakollak. Még magamra is szavaztam, tehát Geci. Melyik őtök volt a béna? Oliver, ezután vett ki a pelikánt legalább. Jó, bocsánat. Nyomnyira van. Kaptam Bencétől egy Slay-t. Köszönöm a Slay-t, Bence. Fantom. Jó sorozat. Fantom vett ki a pelikánt. Jó, kiveszem, itt vagyok, ne aggódjatok csak. Volt egy kis cukiságidő. Azt mondja, miért nem tudok szavazni. De De miért nem vegyek volt, ki a pelikánt? mert a pelikán az nem neked való. Hadd nézzek meg. Hadd nézzek meg. Pelikán valamit. az csak küzelni tud, Tippelni passzolni. tudsz. De a hollót miért nem szabad. vettétek ki? Azért, mert az túl OP. A hollót az nem... Igen. Meg bagos De elvileg. léci. De bagos. Nem bagos, nagyon, de nagyon menő. Gyere már CJ-nak. Nem az. Redis. Szia, Pók, jó legyél. Flashbanktől Tedd kaptam már egy vissza. szívlejengemet. Köszönöm szépen. És a láthatatlan miért vetted ki? Azt nem tudom, miért vettem ki. Visszarakjam? Nem tudom, mi az. Aha, azt nem kell Aha. kivenni, az Jó. menő. Van olyan nagy láthatatlan. Ha, nagyon OP az is. Azt a kurva eget nem is Az látom. akarok lenni láthatatlan. De én holló akarok lenni újra. Nem leszel holló. De ez Indul. nagyon menő volt. Egy galaxisos elének van az, hogy Légy újra itt a nagy csapat. Hallod, rag már vissza. Nyolcan összetartanak, Ajajaj. de újra itt a nagy csapat. Öten összetartanak. Tartam. Piros, Piros. Nem, piros, szürke, kék és zöld és rózsaszín, a hasznos buzguz nehézség. Puszkó, A de munkája, a munkája mindnek más, az otthonuk, a szavazás. Sütőház. Fantom és barátai hívnak Hívnak játszani. játszani. I got bitches around my every day. Ne riportoljatok, hullám Sheriff. teszi. A Sheriff vagy. Visszajöttem. Te vagy a sheriff, te vagy a sheriff. Sheriff vagy. Aha, én vagyok a sheriff. Hazudsz. Tényleg vagyok a sheriff. Sok most nem lehet jönni. Fájtpotsz, akkor gyere, akkor menjünk ilyen így, jó? Jó. Na igen, én vagyok a sheriff. Jó, én vagyok a halott kém, akkor dolgozzunk össze. Jó, hogy dolgozunk össze.
Dodó vagy. Nem, tényleg vagyok. Sheriff. Jó, elviszem neked. Szerinted ki lehet az? Igaz, hogy tudom sheriffek meg. vagyunk? Flóra. Sheriffek vagyunk, látod? A kicsi is megmondta, hogy sheriffek vagyunk. Figyelj, ha megöllek, akkor az nem én voltam, hanem a kicsi éppen a billentyűzeten szórakozik. A kicsi megölte szegény Gergőt. Sheriff vagyok, és megölte a kicsi Gergőt. Ő meg húzogált valamit a billentyűzeten. De Flóra, de csinál. Na. Nem kell ez. Jaj, de mit nyomtál el, haló? És kapcsoló. Rakta a bulit. És kapcsoló. De várj, mert most elnyomtad a képet, azt sem tudom, mit csinál. És Nyunyó, a halott kém az mit tud amúgy? a halottkém az... És kapcsoló. Megkapcsolom. Oké, hát akkor az egyértelmű fantom. Négyes nap, kezdek alatt aludtaig megfagynak. Négyes nap, kezdek alatt aludtaig megfagynak. Kétszer. Áron szavaz fantomra. Kezdek alatt aludtaig megbasznak. Ó, Megbasznak. fantom szavaz. Miau, miau. Magára szavaz, remélem. Szegény Magára fantom. szavaz. Jó úszást. Ez eddig egyértelmű volt. A kurva élet. Fantom. Fantom. És nem én voltam a hibás, esküszöm. Kicsi volt. Tehát, hogy ember. Tehát, hogy Áron engem lecsapott. Nem, te. Én csaptalak le, mert voltam sheriff. Tehát, hogy akkor még Áron van benne, valamilyen, tehát, hogy Köszönöm, halad, bazeg, idáig követett. Azt hittem, hogy nem érem el a nyomógombot, bazd meg. de azt amúgy most így nem értem, mert egy bohócunk. Van egy semleges. Hát de az mi? Dodó. A Dodó. Vagy pelikán. A Dodó. Akkor elmondtam, bazd meg. De hát most így nyerni nem fogunk tudni, hogyha tényleg fantom volt. De Dodó, az bent van most? Van Dodó? Igen. Dodó, sheriff, Ennyi. halott, én bohóc, és a véletlenszerű az én voltam. Nincsen olyanunk, aki levágja. Hát nincs. De akkor meg valószínűleg ő volt a Dodó. Na Dobjuk mindegy. ki, mindegy. Azért rászavazott. Igen. Te kedves vagy, Áron. Good job, nyertél. Ez az.
Oli azt üzeni, hogy mindjárt jön. Elment a net? Jaj, veled kell kergetőzni ilyenkor. Mondjad, hogy bocsi. Apa, osztályon. Na most akkor kitől kérsz te? Osztályon. Teát kérsz? Na, jó, megyünk teáért. Te most itt vagy akkor? Megvan a tea? Megvan a boldogság, jól van. Megvan a boldogság, megvan minden? Jó, így. Kis akaratos vagy amúgy. Rájöttem ám, hogy te ilyen kis akaratos jányka vagy. Gyere. Várj, újraindítjuk a játékot, jó? Várjál, mert képzeld el, hogy nem jó a net. Tudtad? Neked jó a net? Tényleg? Láttad már a netet? És az Annetet? Őt se láttad még? Na, hogy egyszer megnézzük. Tényleg? Ki ez az Anett? Nem tudom. Ja, várj, mert elment a net, képzeld el. Au, mi fájt, mi történt? Semmi. Béna vagy néha? De szeretlek. Ó, kiírta, képzeld el azt a gép, hogy nem biztonságos a net. Szerinted biztonságos? Te se tudod? Nem tudod? Ez itt milyen állat? Az oké. Most a diákigazolványomat nézed? Felismerted? Tényleg?
De jó nekem. Nem, az is én vagyok. Cseppi curi. Ezt el ne tüntesd, mert akkor megeszlek. Hiszen nekem? Visszaraktál mindent? Jaj, de itt ne rendezkedj át, légy szíves, jó? Köszönöm. Köszike! Ide, ki. Neki jön az ellenőr bácsi, akkor csak így meg kell neki mutatni, és akkor kész. Jó, jó lesz így, tetszik? Jók a matricák rajta? Togobi. Na, megint nem jó. Hát nyilván, hát hogyha az internet egyszer jó lenne, akkor lehet, hogy örülnék, boldogok. Érted? Tudtad, hogy nem jó nekem? Oda raktad? Jól van. Milyen teát iszol? De az milyen ízű? Narancsos? Nem Kamilla te? Igen, narancsos. Narancsos? Narancsos. Jól van, édesem. Narancsos. Narancsos? Színe van. De örülök neki. Narancsos színe van. Narancsos színe van. Neki nagyon örülök neki. De ott nem erre a színe, az nem azt mondta, hogy az íze is. Tudtad? Akkor jó. Nem mit ejtettél le? Visszaadjam? Figyeld. Tudtad, hogy én tudok ilyet? Figyeld. Lábammal felveszem. Úgy. Ezt a kezemmel csináltam, vagy a lábammal? Gyorsan visszacsatlakozunk a játékba. A lábat. Lábammal? Igen. De örülök neki. A lépés. Persze, nyémítsd le a mikrofon. A lépés. De ne tedd már oda, légy szíves, jó? Mert akkor nem fognak minket hallani. A lénést. A lénést. A lénést. A lénést. Látom. Nem kell. Csak visszahánytam. Lemeltem. Az igen. Kinyitottad? Jó, akkor menj innen, hogyha kinyitottad rám a nyelvedet. Ne, jó, akkor kérek egy puszit. Köszönöm. Ja, még ölelést is kapok, de szeretlek. Itt leszel nekem? Adtam pucsit, kérek tőled Lopit. Késztem Ropit, mert adtál puszit? Igen. Ez így működik? Igen. Így? Igen. Így? Igen. Aha. Akkor ezt vidd át, légy szíves anyáikhoz, jó? Mert most már este van. Meg ott megy a film, itt nem szabadna sizni ezen az asztalon, mert ezen sok az elektronika, tudod? Hogy nem szereti. Várjál, megkaptunk egy kódot, jó? Mindjárt beírjuk gyorsan. Jó. D, A, A. 2, C, Tető. I. M, M, P. Pi. Pi. Én is megnyomom a pi. Nyomjad meg a P-t, ügyes vagy. Pi. Jó, ügyes vagy. Megnyomtad a P betűt? Igen. Jó, ügyes vagy. Pi pető. P betű? Igen. Pi pető. Pi pető. Ő a P betű? Igen. Mert ő egy liba. Meg rossz. Ő rossz? Miért rossz? Mert verekszik? Igen. Vagy már kalap van a fején? Mi? Látod milyen szép kalap? Neked is van ilyen kalapod? Azért rossz. Veszek. Veszekszik? De Flóra kijöntötted a teát. Meg rosszak is. Hál' Istennek szeret annyira a játék, hogy természetesen is tud. Menjél el. Áron ezt mondja?
Na, hát igen. Ilyen lesz, van egy hugod. Szeretem kis móki fejet. De viszont a neted annyira nem szeretem, hogy ilyen nagyon brilliáns net van. Ó, megint elment a net. Ó. Imádom ezt a netet. Egyszer fixen olyan netet fogok csinálni, ami villámsebesség lesz, érted? Nincs internet kapcsolat, nem tud elérni a szervert. Hát akkor lehet, hogy itt befejezzük ezt a fajta vodot. Szóval köszönjük szépen mindenkinek, sziasztok!